Nagyon jó, jól érzük magunkat, tök jó, igényes buli, szóval tetszik. Nagyon sok jó csaj van itt egyébként. Nagyon jó a hangulat, tök jó a buli, most épp SP a színpadon, remélem minket is élvezett a közönség. Nagyon jó minden itt a VIP buliban, nagyon jó a helyzet, minden jó. Nagyon jó volt, jó a hangulat, nagyon. Úgy látom az embereken is, hogy nagyon jól érzik magukat. Hihetetlen az a hangulat, ami a nézőtéren uralkodik. Gyakorlatilag az időjárás is nagyon kegyes volt hozzánk, mert egész héten ugye attól paráztunk, hogy majd esni fog, és ma meg gyakorlatilag kánikula volt. Nagyon jó a show, nagyon jók a produkciók, nagyon kellemesek a művészek. Kinek drukkoltál a diákadon? Hát magamnak. Picit szomorú vagyok, mert nem nyertünk, de Brass Bencének gratulálunk. Tényleg nagyon ügyes, meg mindent. Nekem a Bence volt. Brass Bence? Igen. Nagyon örülünk, hogy ő nyert. Neki nagyon örülünk, mert ő nagyon szeretett. Nem tudom, mert én nem láttam, de itt többen mondják, hogy állítólag lekapott egy lányt. Nem tudom. Hát, ha ez igaz, akkor... Ja, nem tudom, akkor nem volt szép tőle. Köszönöm őszintén, az Antiquitesszék nagyon oda tették. Tehát én nagyon régen láttam őket élőbe, és rendben volt. Nagyon tetszett Lola és Tóth Gabi duettje a telefon. Lola! Gabi és Lola szerintem legyőzőek voltak, tehát ez a telefon adaptáció döbbenetes volt. Minden évben többször jelöltek minket így egymás ellen, ami fura, mert mi azért nagyon jobban vagyunk, meg itt is együtt énekeltünk, és amikor kérdezték tőlem, hogy én szívem szerint kinek adnám, én azt mondtam, hogy Gabinak, és ő kapta. Én szerintem nagyon megérdemelte, mert nagyon rég kapott díjat, és azt mondja, amit csinál, az ugye magyar popzenével szerintem, hogy eléggé kiemelkedő. És jól énekelt, az ennyit nem kell ezt magyarázni, úgy gondolom. És hát Lola is nagyon kedves barátom, úgyhogy inkább azt mondom, hogy a női előadó kategóriában inkább így zavarban voltam, hogy most ki fog nyerni, és kinek drukkolok igazából. A Gabi rengeteget dolgozott azért, hogy odajusson, ahol most van, és hála Istennek ezt most már a közönség is értékelte. És az Otto ez azért fantasztikus, mert mindig ennek a manifestációja, hogy emberek tényleg beteljesítik az álmaikat. És hát jövőre is semmi más nem ígérhetek, mint rengeteg sztárt, rengeteg jó produkciót és rengeteg díjat.